2010-ben és 2011-ben az ország 10 városában sikeresen megvalósult az utazó környezetvédelmi interaktív, tapintható művészeti kiállítás és roadshow. Az Artventura projekt 2012-ben ismét lehetőséget kapott a folytatásra. A Paradicsom Klub 2012. februárban induló KMOP 33.4/A10 2010-0029-es azonosítójelű pályázat keretében a közép-magyarországi régió 5 városában mutatta be az Artventura programot. A program gazdája a Paradicsom Klub. Az Artventura fenntarthatósági tematikájú rendezvénysorozatot Árpási Miklós álmodta meg. Árpási Miklós 2000-ben hozta létre a Paradicsom Klubot, amely rendszeresen szervez tandem kerékpáros programokat vakoknak és látóknak egyaránt. Akkor nekem még fogalmam sem volt a dologról, hogy ezt úgy hívják, hogy integráció, hogy ez nekik milyen hasznos, hogy egy csomó dolgot lehet csinálni. A vakokkal való együttműködés nem csak a sport területén bontakozott ki, hanem képzőművészeti foglalkozások során is. Egyszer elhívtam egy szobrász barátomat, hogy agyagozzunk a vakokkal. Innen jött az ötlet, hogy csináljunk tapintható kiállítást. A látássérültekkel sikeresen megvalósított programok tapasztalatai adták az ötletet az Artventura program megvalósítására, melyben egyesült a Paradicsom Klub környezetvédelem iránti elkötelezettsége és a fogyatékos emberek iránti érzékenysége, az esélyegyenlőség javítása. Felkértünk művészeket, hogy csináljanak olyan műveket, ami nekik a környezetvédelemről eszükbe jut. Ezek a művek gyakran elég provokatív, néha vicces, de ilyen kedves műalkotások. Tetszik a gyerekeknek, hogy más érdekes művek vannak. Az 1 forintosból készült arc, vagy az agyszerű szív, vagy az utolsó budapesti kutyaszar emlékműve, ami egy bronz kutyaszar. Azon sokat nevetnek nyilván, de aztán érdemes elgondolkodni, hogy ez milyen probléma, meg naponta hány tonnát kell ebből összegyűjteni, meg hogy mit lehet ezzel kezdeni. A kiállítások főszereplői a műtárgyak mellett egyedi tervezésű kerékpárok. A biciklik azok egyrészt azért vannak, mert ilyen bringaerőműveket csináltunk belőlük, tehát ezzel világítjuk meg a műtárgyakat. Ez azért fontos, egyrészt demonstráljuk, hogy mi nem használunk energiát még a kiállításhoz sem. Másrészt ez része annak az internetes játéknak, amit a zöldkrajcár.hu-n lehet elérni, ami egy olyan játék, amivel zöld cselekedeteket lehet felajánlani, és a zöld cselekedetekért kerékpárt lehet nyerni majd a kiállítás sorozat végén. Az Artventura rendhagyó kiállítás sorozat a fenntartható fejlődésért első Pest megyei helyszíne, az Alternatív Közgazdasági Gimnázium tágas, gyönyörű aulája. Február 16-án csütörtökön 17 órakor Erdőházy Melinda képzőművész nyitotta meg az Artventura kiállítást és szakmai bemutatót. Mikor jöttem ide, akkor láttam egy óriás plakátot, amin az volt, hogy újra hasznos vagyok. És ezzel egy kicsit elgondolkodtam, és egy picit eljátszottam ezzel a szóval, hogy újra hasznos, vagy újra hasznosítható, és tulajdonképpen ennek a kiállításnak is ez a mottója, hogy olyan dolgokat látunk, amelyeket a művészek újra gondoltak, újra hasznosítottak. A kiállítás megnyitó után dr. Varga Szabolcs vaktárlatvezető mutatta be a kiállítás műtárgyait a vendégeknek. Szabolcs a program állandó tárlatvezetője, aki sajátos humorával, látásmódjával teszi érdekesebbé, izgalmasabbá az információk befogadását. Hölgyeim és uraim, elnézést, hogyha nem tudok mindenkire kapásból ránézni, ezt nézzék el nekem. Azt tudni kell rólam, hogy én nem aliglátó vagy gyengélátó vagyok, hanem teljesen vak, tehát hozzám az információk a megmaradt érzékszerveimen keresztül jönnek el. Ezt azért tartom fontosnak elmondani, mert egy más módon színes tárlatvezetést tudok önöknek mutatni. Nekem ez az alkotás azt üzeni, hogy álljunk meg egy kicsit. Nem vagyunk gépek. Viselkedhetünk úgy, mintha azok lennénk. Csinálhatunk úgy, mintha a környezet, a természet, az egy kifoghatatlan akkumulátor lenne, de nem az. Nem az. És bizony kell időt hagyni a regenerációra. A felnőttek, ugyanúgy, mint a gyerekek, kíváncsiak, s komoly érdeklődést mutattak a kerékpárok iránt.
A tárlat elektromos energiaigényét humán bringa erőművek segítségével állítja elő, a lámpaoszloptartók használt sílécekből épültek. A kiállításnak otthont adó Alternatív Közgazdasági Gimnázium diákjait Novák Péter színművész, a környezetvédelem egyik hazai szószólója egy dallal köszöntötte. Novák Péter a környezet megóvására hívta fel a diákok figyelmét, illetve arra, hogy életmódjával mindenki sokat tehet a környezetvédelem érdekében. Ez a probléma akár már a ti generációk nyakába szakadhat majd, vagy sok-sok generáció nyakába a jövőben, és éppen ezért fontos, hogy foglalkozunk ezekkel a dolgokkal már most, ebben az életkorban, bármilyen életkorban, hogy megmutassuk, hogy a fenntarthatóság, azaz a társadalmi környezetvédelmi üzleti harmonizációnak vannak olyan kivezetései, olyan lehetőségei, hogy egy normális és boldogabb életet élhessünk. A budapesti helyszínen február 22-én és február 29-én tartottak a szervezők 2 környezetvédelmi nyílt napot, amikor budapesti diákok látogatták az Artventura program eseményeit. Hogy álltak a kosarakkal? Szoktatok ilyennel mászkálni? Szerintem nem annyira, igaz? Miért nem? Ja, ciki vagy? Vagy cuki vagy? Én nekem ez azt üzeni, ez az egész alkotás, hogy igazából van itt egy csomó olyan vezeték, meg egy halom, egy köteg, drót, ami haszontalan, mert mondjuk elszakadt, zárlatos egyebek, és akkor dobjuk ki őket? Nem dobjuk ki, hanem csinálunk belőle egy ilyen kosarat, ami végül is újra hasznosítható. Hogy lehet egy látszólag haszontalan anyaghalmazból műalkotást létrehozni? Így. Tehát, hogy ezeket a pénzeket egyébformáljuk és létrehozunk belőlük egy arcot. De ez mi? Melyik része tudnál? Majdnem, láncfűrész, így van. Fiatalember eltalálta. Itt szépen ebből a láncfűrészből, ami arra készült, hogy elpusztítsa a növényeket, ebből nő ki valami. Hát megint csak ott tartunk, hogy érdemes a tárgyaknak nem csak az eredeti funkciójából kiindulni, hanem másra is lehet őket használni. A 2 nyílt napon bemutatkozási lehetőséget kapott az MKNE Magyar Környezeti Nevelési Egyesület. Az egyesület önkéntesei környezetvédelmi játékos feladatokat oldottak meg a diákokkal. Környezetvédelmi előadáson, illetve rendhagyó fizika órán is részt vettek a gyerekek. Tóth Pál közvetlen lehengerlő stílusa segített a diákoknak, hogy játszva sajátítsák el a fizika alapvetéseit. Kísérletei a diákok környezettudatos energiafelhasználására adtak tippeket. Igazából nekem nagyon tetszettek, hogy ilyen új ötletek voltak benne, tehát ami a közéletben például az a kosár, hogy az elég sok felesleges ilyen kábel van a közéletben, és hogy nem tudom, hogy azzal mi történik, hát kidobjuk valószínűleg, és tök jól újra lehetne így hasznosítani. Számomra ez a ilyen módon megrendezett kiállítás az integrációt, a hasonlóságok hangsúlyozását jelenti. Nem az, hogy én nem látom, ő lát, én is meg tudom tapintani, meg ő is meg tudja tapintani. És ugyanazt az élményt, vagy közel ugyanazt az élményt tudjuk átélni. Az Artventura rendhagyó művészeti kiállítás sorozat második Pest megyei helyszíne a Váci Madách Imre Művelődési Központ kiállítóterme. Március 8-án csütörtökön 17 órakor Fördős Attila, Vác polgármestere nyitotta meg a kiállítást. Tisztelt érdeklődők, tisztelt hölgyeim és uraim! Artventura néven egy olyan kiállítást láthatunk most, amely rendkívül a maga nemében. A mondani valóját tekintve a legkorszerűbb dolgokról szól. A fenntarthatóságról, a környezetvédelemről és a fogyatékossággal élő embereknek életvitelének javításáról. Nem mindegy a mai világban, hogy mit cselekszünk. Nem mindegy, hogy hogyan élünk, hiszen azt, amit mi teszünk, az hosszú-hosszú évtizedekre még kihatással lesz erre a földgolyóra.
A kiállítás műtárgyai mellett a tárlat másik részét egy fotókiállítás alkotja, amely a helyi fotóművészek munkáit bemutató kiállítás. Vácott Fekete István helyi fotóművész természetfotói kerültek bemutatásra. Természetesen a fotóművész is ellátogatott a kiállítás megnyitóra. Szóval az utolsó budapesti kutya piszok története. Nyilván én azt gondolom, hogy ha már arról beszélünk, hogy a környezetünket megóvjuk, illetve én remélem, hogy a mai fiataloknak már ezt nem kell szájba rágni, csak egy kicsit olyan emlékeztető oltást adni, hogy ugye tudjátok, hogy szelektíven kell gyűjteni. Ugye ti is megteszitek. A rendhagyó vak tárlatvezetést sötétben tartotta Varga Szabolcs. Árpási Miklós, a Paradicsom Klub elnöke, illetve Fördős Attila, Vác polgármestere felváltva tekerték a kerékpárokat, hogy megvilágítsák a bemutatott műtárgyakat. Nagyon gyakran kérdezik meg tőlem, hogy én például Szuzi után összeszedem-e a ő belőle kipottyan dolgokat. Mondom, hogy persze, ezzel nincs is probléma, mert ezt meg lehet találni. Viszont van-e közelebb, mint mondjuk 3 kilométer megfelelő olyan kuka, amiben ezt el tudom dobni? Vácott március 13-án került sor a környezetvédelmi nyílt napra. A vak tárlatvezetés mellett helyi környezetvédelmi civil egyesületek tartottak előadásokat, foglalkozásokat. Azért olvastassuk el a címkét is, hogy... A Göncöl Alapítvány munkatársa a tudatos vásárlásról tartott előadást a gyerekeknek. Az élelmiszerek összetevői és adalékanyagai, a termék előállítással és használattal járó hulladék mennyisége volt a fő téma. A résztvevők megismerkedhettek néhány megbízható környezetbarát védjeggyel, a minősített biotermékek hazai és Európai Uniós jelölésével. A Magyar Madártani és Természetvédelmi Egyesület Börzsönyi szervezetének munkatársa a madarak elhalálozásáról tartott izgalmas előadást, melyben a madarakat veszélyeztető tényezőkre hívta fel a diákok figyelmét. Varga Péter, az egyesület tagja, madáródukat barkácsolt a diákokkal, akik nagyon élvezték a feladatot. A kiállítás iránt a helyi média is nagy érdeklődést mutatott. Olyan témáról beszélünk, amire igazából rá kell kiabálni az emberekre, hogy tessék ezzel foglalkozni, mert baj lesz, és ezért provokáló. Tehát ezért nem ilyen egyszerű meg segítő, hanem inkább ilyen belekötős. Az Artventura rendhagyó művészeti kiállítás sorozat 3. Pest megyei helyszíne Cegléd városa. A nagymúltú város művelődési központjában kapott helyet az Artventura kiállítás április 3-ától 23-áig. A kiállítást Hegedűs Ágota alpolgármester és dr. Surányi Dezső Pronatura díjas professzor nyitotta meg. Következő gondolatok jutottak nekem az eszembe, amikor körbejártam többször már ezt a kiállítást. Ebből környezetvédelmet nem lehet direktben megtanulni, mert ehhez ismerni kell a biológiát. Ez már annak a filozófiai áttételét adja a művészet eszközeiben, ami rendkívül fontos. Nagyon jó mutat, amikor az ember ilyen ember agytekervényekkel átszőtt szívet mutat, hogy mostan ez vajon arra utalás-e, hogy ilyen szívtelen, racionálisnak kell lenni, vagy pedig olyan szívűnek kell az embernek lenni, ami nem csak érzelmeket, hanem gondolatokat is ad az embernek. Az a megtiszteltetés ért bennünket, hogy Tóth István ceglédi fotóművész képeit is kiállítottuk, és szeretném ezúton is megköszönni Tóth Istvánnak, aki körünkben van, hogy a képeit rendelkezésükre bocsájtotta. Tóth István a legkiválóbb magyar fotósok egyike, számos névós fotóművészeti díj tulajdonosa. Legjelentősebb díja az évszázad kiváló fotóművészeti díj. Elsőként ő kapta meg a világon a fotográfusok Oscar-díja elismerést. Természetesen ezen a kiállítás megnyitón sem maradt el Varga Szabolcs rendhagyó tárlatvezetése, illetve az áramot termelő biciklik kipróbálása. Április 18-án a helyi diákok számára környezetvédelmi nyílt napra került sor. A ceglédi iskolák óriási érdeklődést tanúsítottak a kiállítás iránt.
Dr. Surányi Dezső Pro Natura díjas professzor 2 előadást is tartott a környezeti nevelésről. A professzor előadásaiban kitért a felelősségvállalásra a természeti katasztrófák esetében, illetve sürgette a kormányzati döntéshozókat, hogy mielőbbi hatékony döntések szülessenek a környezetvédelem érdekében. 2010. október 4-én Kolontáron egy teljesen emberi felelőtlenségből eredően kb. 800 000 köbméter zaj kiszabadult, és óriási katasztrófát és óriási pusztulást idézett elő. Károly Tamás, a Cegléd Városvédő és Szépítő Egyesület képviseletében Cegléd város épített környezetéről, építészetéről tartott előadást. A Patkó Stúdió saját tervezésű, környezetvédelmi játékaival vett részt a programban. A játékok a környezettudatos gondolkodás elsajátítását, a növény- és állatvilág ismeretét segítik. Az esztétikus és ötletes játékokat nagy élvezettel próbálták ki a diákok, melyek főleg a kreativitásukat vették igénybe. Ki tudja, hogy hol nyerhetők meg a bringák? Az, hogy sokan megnézik, sokan kérdeznek, sokan játszanak az internetes játékon, ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag ez elérte a célját, mert nekünk az volt az elsődleges, hogy erről beszéljünk, hogy kicsit máshogy gondolkozzunk a környezetvédelemről, mint ahogy eddig szoktunk. Ez egy Európai Uniós támogatásból a regionális alap felhasználásával megvalósult kiállítás. Tehát amikor ennek a résznek vége van, akkor elvileg vége lenne, de már többen megkerestek Szolnokról, Kecskemétről, hogy iskolákba ki lehetne állítani. Az Artventura kiállítás április 27-én a Szentendrei Képtárba érkezett. A kiállítás megnyitón a vendégeket Kovács Judit címzetes megyei múzeumigazgató és Sándorné Vince Viktória Szentendre város polgármesteri hivatala környezetvédelmi referense köszöntötte. A kiállítást Bauer Zsolt, a REC PR munkatársa és Nivelt Erik környezetvédő nyitotta meg. Hát a legjobb tudásunk szerint ez az egyetlen bolygó, ahol ilyen típusú kiállításokat, sőt egyáltalán kiállításokat lehet szervezni. Hát becsüljük meg ezt a bolygót. Kroll Zsuzsa, a Magyar Vakok és Gyengénlátók Országos Szövetségének esélyegyenlőségi felelőse tartott rendhagyó tárlatvezetést. Az érdeklődők bekötött szemmel tapogatták végig a műtárgyakat. Először is ide a környékemre azokat szeretném a közelembe kérni, akik bekötött szemmel vannak, hiszen ők most frissen vakok, tehát szükségük lesz némi segítségre ahhoz, hogy hogyan is fognak tudni tájékozódni itt a kiállításon. Szentendrén a szervezők 2 alkalommal, május 4-én és május 18-án a Múzeumi Világnapon tartottak környezetvédelmi nyílt napot. A kocka. A földkocka, így van. Szóval a következő azaz, és képzeld, én is mindig ezt szoktam mondani, nyilván ezt így képletesen kell érteni, hogy ha nem vigyázunk a földre, nem lesz más alakja, tehát ugye ez fizikailag képtelenség megváltoztatni a földnek az alakját, viszont annyira megváltozhat akár a tengervizeknek az élővilága, akár ugye a levegő vagy a napsugárzás mienséget. Szóval, hogy a Föld nyilván nem lesz kocka alakú, de megváltozhat annyira sajnos, hogy egy idő után az ember nem fogja magát jól érezni, és hát ez pedig ezt szimbolizálja, ezt mutatja. A diákok nagy érdeklődéssel kötötték be egymás szemét, hogy vakon csak a tapintásra hagyatkozva fedezzék fel a tárgyakat és járják körbe a kiállítóteret. Na, mi volt ez? Ez olyan balta vagy. Az a kalapács, igen. A kalapács! Igen, jó értem. Ez mi? Ez az a... Ez kaki. Jaj! Nagyon sok diák a vaksággal kapcsolatban tett fel kérdéseket Szabolcsnak, aki őszintén beszélt életviteléről és arról, hogy vakon hogyan oldja meg a mindennapi helyzeteket. Onnan is tudom, hogy hol a kijárat, mert a harang hangjához képest. Hallottátok, hogy összecsőrentek a boharak? Igen. Na, de amúgy nem, minek figyelnétek rá, hiszen látjátok, hogy mi történik. Tehát, hogy ezek mind jó támpontok. Én mindig meg szoktam kérdezni, tehát akár ugye ez egy munkaválasztásnál is fontos.
hogy ha úgy tetszik, lehet, hogy furcsa lesz, amit mondom, de olyan öltözködésben, hogy saját stílusom a színeket tekintve nincs, mert mindig valakit megkérek, hogy jöjjön, és akkor vásároljon minden valami. A fantasztikus tárlatvezetésért a diákok hálásak. A második Rákóczi Ferenc általános iskola diákjai finom sütivel osztályozták Szabolcs rendhagyó tárlatvezetését. Szabolcs Braille írással ír a diákoknak köszönő sorokat. Mi volt a benyomásotok erről a kiállításról? Hát nekem igen tetszett. Egyrészt a tárgyaknak az ötletessége véget, másrészt pedig, mert egy létező problémára világít rá. A szöges kalapács, az tetszik. Akkor volt még az érmés arc. Szerintem az a kettő volt, ami nekem tetszett. Fantasztikus az, hogy nem látó ember vezeti végig őket, és egy olyan világ is feltárul előttük. Nem csak a környezetvédelem, hanem egy olyan egyáltalán nem ismert világ. Az óra olvasás, a telefon meghallgatás, vagy bármilyen közlekedéssel kapcsolatos kérdés, amit nem látó emberként tudnak beleérezni, hogy hát ez egy fantasztikus lehetőség. Én esszét is kértem, tehát hogy amikor nem volt kiállításvezetés, akkor azt kértem a tanítványaimtól, hogy válasszanak ki egyet, rajzolják le, és írjanak esszét, hogy milyen gondolatok van hozzá. Úgyhogy még nem értem a végére, nem olvastam el mindent, de nagyon érdekeseket írogattak. Mivel a műalkotásokat készítő művészek egy része szentendrei, ezért Winkler Zsuzsa, Csató Máté és Hugyecsek Balázs is meglátogatták a kiállítást, és elmesélték saját műtárgyuk történetét. Winkler Zsuzsa a hagyományőrző hosszabbító kosarat álmodta meg a kiállításra, amely Horváth Kata kosárfonó segítségével valósult meg. Az alkotók mind tudták, hogy itt tapintással is jól befogadható tárgyakat kell készíteni, úgyhogy onnantól kezdve szerintem maga, tehát a befogadás csatornája miatt ez a dolog már sokkal élményszerűbb tud lenni, mint amikor ugye szokásosan leginkább csak a szemünkre hagyatkozva fogadunk be dolgokat, illetve egy sokkal zsigeribb befogadást is tesz lehetővé. Hát azt nem felejtem el soha, amikor valaki azt mondta, és meg is emelte a kosart, hogy ő ezt úgy elvinné haza. És meglepődött a súlyától, tehát az egy nagyon jó reakció volt, hogy ez ilyen nehéz. Nem, elhitte, hogy ő kábelköteg és hasonlóak, de hogy akkor jött neki át, úgy érzem, a lényege. Akkor értette meg, hogy tulajdonképpen mi is ez. Csató Máté egy hanginstallációt hozott létre, illetve 2 fakeretbe öntött gipszlenyomatból készített leleteket a kiállításra. Ez onnan jött, hogy voltunk Salgóbányán. Salgóbányán van ugye nem messze tőle most meg nem mondom neked milyen múzeum, ahol vannak az őskori nyomatok, és akkor onnan jött az ötlet, hogy mi lenne, ha, szóval mit fog a jövő embere látni. Na most a gipsz az rettenetesen, hogy mondjam, használódik, így aztán reméltem, hogy mire visszaérkezik ide, mert töredéke lesz annak, ami ennek elkészítettem. Hugyecsek Balázs, az önmagát megsemmisítő kalapács alkotója, nagyon elégedett a kiállítás minőségével. Ezek olyan eszközökkel foglalkozom, amivel régebben az emberek dolgoztak, de most már kezdik elfelejteni, mert nagyon jól iparosodunk, tehát először még fűrésszel, meg tűvel, meg baltával, aztán később jött a kalapács, meg a mágnes, tehát hogy így valahogy végigmegyek ezeken az eszközökön, és pont azt akarom bemutatni vele, hogy igazából műtárgyá változtak. De igazából ez a kalapács egy hosszabb sorozat, tehát több megjelenési formája is van, ez most pont az, ami önmagát semmisíti meg a kis szögeivel. Na, én igazából, amikor végigmentem a kiállítás tárgyak között, az, amire gondoltam, hogy én például a munkahelyemtől olyan 25 kilométerre lakom, ezzel naponta vagy 50 kilométert autókázom, ezért kipöflesztek egy csomó benzint, meg fizetek egy csomó pénzt a benzinre, és szennyezem a környezetemet, és arra gondoltam, hogy milyen, hogyha biciklivel járnék. Amúgy is szerintem igazából a képtárnak ez egyik legkedvelhetőbb kiállítása ebben az évben. A Szentendrei Nyílt Napok egyik társprogramja a Gyöngybagoly Védelmi Alapítvány izgalmas előadása a gyöngybagyokról. Daróczi Judit érdekes környezetvédelmi előadást tartott az energiaforrásokról, illetve a program visszatérő vendége Tóth Pál ismét látványos fizikai kísérletekkel varázsolt el a diákokat.
Azok kedvéért mondom, akik foggassák a fülüket, megcsináltam azt a mutatványt több mint 1500-szor, soha egyetlen alkalommal sem durrant ki. Bum! Kérném, ahogy ígértem, nem durrant ki, teljesen alapos lett. Leeresztette a lufi. Nem eresztett le. Szólnak abban az értelemben nem eresztett le, hogy nincs benne kevesebb levegő, mint az előbb volt. Pont ugyanannyi van benne. Viszont valami oknál fogva összehúzódott. Összemegy. Bioenergiát adok neki testről. Vajon miért nő a lufi? Mert hogy növekszik a nyomás. Az Artventura környezetvédelmi kiállítás utolsó Pest megyei helyszíne a Gödöllői Művészetek Háza. Május 26-án a kiállítás megnyitót követően Kroll Zsuzsa tartott ismét rendhagyó vaktárlatvezetést, melyen Tóth Tibor, Gödöllő város alpolgármestere és Kovács Balázs, a Művészetek Háza ügyvezető igazgatója is részt vett. Ez szerintem szigorúan kábelből van. Az Kábel? Az a cím, de hogy ilyen műanyag. hosszabb. De voltak ilyen székek is, ami ilyen kábel, ilyen műanyag kábelszerűen volt. Aha, ja, és hogy itt a vége. Aha. Aha. Legyen szíves, ne rúgdosson a polgármesterről. Rögtön mindet szeretem, aki beköti a szemét, és rögtön mindnek én leszek az anyukája. Nem tudom, tehát ezt csak emocionálisan lehet megközelíteni szerintem. Tehát ez nem látásmód, ez érzés. Érdekesek. Nagyon térvesztettek lesznek, nagyon elbizonytalanodnak. Tehát jön egy ilyen a szembekötés által egy ilyen megvilágosodás pillanat, hogy basszus, ez azért így nagyon nagy veszteség hirtelen. És aztán utána, tehát hogy én mindig azon szoktam lenni ilyenkor, hogy ne azzal foglalkozz, hogy mit nincs, hanem azzal, hogy mit van. És abból próbálj meg dolgozni. Akkor, amikor mondjuk akadálymentesítésről, egyenlő esélyű hozzáférésről és egyéb ilyenekről beszélünk, akkor mennyit jelent egy egyszerű szőnyegcsík, amit úgy hívok, hogy vezetősáv. És akkor már nincs is vitánk arról, hogy ez ugyan drága megoldása. Mert ki lett próbálva, hogy nekik bizony akkor ez volt a segítség. Milyen érzés volt neked végigmenni? Hát igazából tulajdonképpen egy kicsit fájdalmas volt. Mint hogyha ilyen fájt volna a szemem tőle. De amúgy jó, hogy megtudtam, hogy milyen érzés. A látogatók közül többen audioguide-dal járták körbe a kiállítást, hogy minél több információt tudjanak meg a tárgyakról. Június 7-én került sor a Környezetvédelmi Nyílt Napra, amelyet a Gyöngy-Bagolyvédelmi Alapítvány és a Gate Zöld Klub önkénteseinek foglalkozásai tettek színesebbé. A játék lényege az, hogy egy dióval indul az egész játék, és kijön egy kérdés, amire válaszolniuk kell. 3 megfelelő, vagy egy megfelelő válasz van. Az egyik nyílásba bele kell dugniuk a kezüket, és hogyha helyes a megoldás, akkor kezet fogunk velük, hogyha nem, akkor rávezetjük őket, hogy mi lenne a helyes. Milyen anyagból készült? Fából? Hideg. Akkor nem fa. Kő, nem? Olyasmi, igen. Hol van? 2 dolog van együtt, 2, mondjuk azt, hogy testrész. Na szóval, hogy elmondjam mi ez? Kíváncsiak vagy? Ez egy szív és egy agy együtt. Varga Szabolcs tapasztalva a diákok fantasztikus érdeklődését és figyelmét sikeresnek tartja a programot, és tovább gondolásra érdemesnek. Én azt gondolom, hogy érdemes lenne folytatni egy kis frissítéssel, akár az alkotások tekintetében. Én magam is gondolkozom esetleg egy tematikán, akár úgy kiterjeszteni, hogy ne csak a diákokhoz szóljon, hanem olyan klubokhoz, vagy kluboknál megjelenni, akik maguk is környezetvédelemmel foglalkoznak, turista szakosztályok, egyebek. Nyilván ez forrás kérdése is,
de akár eljutni mondjuk a közelbe, határon túlra. Mert én azt gondolom, hogy ez ne attól függjön, hogy most éppen melyik országban vagyunk. Tehát, hogy nekik is igenis van joguk megtapasztalni ezt, mert hogy a fenntartható fejlődés, környezettudatosság kicsit hasonló, mint a görög dráma, hogy nem évül el, tehát megmaradnak ezek az állandó értékek, és ez ugyanúgy érték mondjuk Szlovákiában, mint Magyarországon, és jó, ha odafigyelnek rá. Az Artventura program internetes játéka, a Zöld Krajcár játék június 10-én hivatalosan lezárult. Június 16-án a legtöbb zöld cselekedeteket beküldött győztesek vehették át az Artventura kerékpárokat. Árpási Miklós, a Paradicsom Klub elnöke gratulált a győzteseknek és összefoglalta tapasztalatait a játékról. A győztesek boldogan vitték haza az Artventura kerékpárokat. Kedvenc mindenem,